Köszöntjük a színpadon Karsz Józsefet, Siklósi Zoltán iparos kör elnöktől, Süli János minisztertől és dr. Struhár Sándortól vehette át a Lusonium díjat és az ajándékokat Karsz József, a Paksi FC technikai vezetője, akinek élete a sport, azon belül is a labdarúgás, melyhez ezer szállal kötődik. Köszönöm ezt a 18 évet azoknak, akik bíztak bennem, a klub, a szakosztály vezetőinek, Süli Jánosnak, Bognár Péternek, néhai Lazók Albertnak, Balogh Juditnak, Haraszti Zsoltnak, akikkel a mai napig együtt dolgozunk. Karsz József mindenki józsóbája, kisgyermekkorától Pakson él. Sporttal való kapcsolata játékosként indult, imádott focizni. Soha nem szakadt el a labdarúgástól. 20 éve végzi technikai vezetői feladatát a Paksi klubnál. A Paksi Egyesületből 5 év alatt élvonalbeli klubot faragtak. Fiatal játékosoknak az edzőik, a felnőtt játékosok mindig példaképek, legalábbis a mi korosztályunkban még mindenképpen így volt. Én azt gondolom, pont ebből van neki is a kötődése. Minden ebédnél, vacsoránál, amikor itt leülnek, akkor a foci az biztos, hogy szóba kerül. Neki a klub, az egyesület, az a második családja, abszolút. Én mindig azt szeretem, hogyha Rivalda fényben a játékosok vannak, edzők vannak a Böde Danitól a Hán Janóig. A futballt ők csinálják, mi segítjük őket. 14. Lusonium díjas vagyok, úgy tudom. Előtte az megnéztem, hogy kik kapták ezt a díjakat, hát azt gondolom, hogy a Pónya Józsi bácsitól a Csók Sanyi bácsiig bezárólag Paks prominens, elismert személyiségei kapták, de csak a sportra vetítem vissza, akkor is olyan példaképeim, mint a Singer Feri bácsi, Váci Laci bácsi, és hát egy olimpiai bajnokot nevelő Hangyási Laci kapott a sport területéről még díjat. Karszt Józsefet büszkeséggel tölti el, hogy számtalan kiváló labdarúgó nevelkedett a klubnál, úgy mint Éger László, Vájer Gábor, Böde Dániel, Fiola Attila, Szabó János, Haraszti Zsolt, és még sorolhatnánk. Ezeket a példákat előszeretettel oda teszi az utánpótlás asztalára, mondván ebből a klubból is el lehet jutni a válogatottságig. Engem rengeteget hozott haza ide Marocsára, meg volt, hogy vitt be mérkőzésre is, meg volt nekem egy éves kitérőm a futballal, amikor úgy volt, hogy abban olyan futballt, és ő Péter Nova karöltve ragadtak meg, és ő által, az ő erejük által kezdtem újra futballozni. Én ritkán hatódok meg, talán Böde Daninál maradva én utoljára akkor hatódtam meg, amikor Törökországba rúgta a törököknek az első válogatott gólját, hát most úgy látszik várni kellett még egyszer Böde Daniért, hogy az ember meghatódjon. Én a klub honlapjának ezt lenyilatkoztam, amikor kérdezték, hogy a sport helyzete, illetve a labdarúgás helyzete. Valóban mi nagyon nehéz helyzetben voltunk, hiszen a kosárlabdázók, négyszeres magyar bajnok, négyszeres kupa győztes csapat, olimpiai, Európa, világbajnokok, cselgáncsozók, kajakkenusok, tehát ide kellett felnőnünk. Nyilván van még mit menni utánuk, de azt gondolom, hogy egy ligakupa aranyérem, egy ligakupa ezüsttel, illetve egy bajnoki ezüsttel, és pár válogatott, utánpótlás válogatott játékossal azért hallgatunk. Karsz József jótékony célra ajánlotta fel a Lusonium díjjal járó több százezer forintos pénzjutalmat. A technikai vezető az összeget a Veled is törődünk Egyesület Paksnak adományozta.